kezemet. Hol mosod meg a kezedet? Abban a koszos pocsolyában? Jó. És attól tisztább lesz? Jaj, Ó. jaj. Júj, milyen a kezed, láttam. Hogy ugráltál az előbb abban a pocsolyában? Én? De nézd, nekem nincsen gumicsizmám, nekem a cipőm nem bírja ezt a vizet. Be fogok ázni, és akkor megfázok. Azt a mekkora! Jaj, koszos! Szeretsz koszos lenni? Igen. Jó dolog? Júj, de csúnya sáros, azért ezt nem kéne, Dília. Fú, most nézem milyen koszos vagy. Ajaj, most vagy nem beleestél. Megmossuk? Na gyere, akkor megyünk, megmossuk, keresünk egy csapot, jó? Nézd csak ide! Dília! Mosolyogj, szia!